Most üdvözlök mindenkit, én vagyok az egyetlen, az igazi Boba Fett Channel. Most, mint láthatjátok, még új vagyok, de nincsen túl sok időm, úgyhogy lenne néhány dolog, amit el akarok mondani. Mivel új vagyok, ezért üdvözlök mindenkit, aki még lemaradt volna az érkezésemről. Életem legboldogabb napja. Körülbelül úgy érzem magamat, hogy valaki azt mondaná nekem, mikor feltöltöttem legelső YouTube videómat. Drága fiam, helyesen cselekedtél. Face reveal-t nem csinálhatok, sajnos, de hát életkoromat sem mondhatom meg, ez netes szabály. Azért néhány dolgot elmondanék. Először is kezdeném egy tanácsadó videóval. És ezt a legtöbb olyan lúzernek küldöm, amelyeknek nagyon szarok a körülményei iskolákban. Megmondom. Tudjátok, van az a közmondás, hogy ha megdobnak kővel, dobj vissza kenyérrel. Ez ugyanígy van az iskolában is. Ha bántalmaznak, sőt, ha akár ütnek is, ne üss vissza, nem éri meg. Saját maga kerül büntetésbe. És hagyd annyiban. Aztán, vannak a tanárok. Nem lehet mindegyik a haverod végül is. Nem az a dolguk, hogy veled haverkodjanak, hanem hogy kioktassanak téged minden egyéb kis szarról. Na de. Ha egy tanár rád szól, és ezt leginkább az egyik osztálytársamnak küldöm, ha rád szól a tanár, ne magyarázd meg, hogy oké, ezt ne magyarázd meg. Erre megmagyarázod, komolyabb körülmények lesznek, és itt van az a szó, hogy és meg is büntethetnek érte. No, csávókáim, ez volt a legelső, mint a második videó, amiben beszélek. Úgyhogy elköszönök minden Boba Fett-es csatornától. Like and subscribe, kommentbe írjátok le a további feltételeket, hogy mik legyenek ezen a csatornán. Szevasztok!